Szép napot, Szatmári Nóra vagyok. Érkezzék a következő heti taroszkóp üzenet, egészen pontosan 2024. február 5-i naptól. Ahogy megszokhattátok, minden jegynek húzok egy lapot, és a szokáshoz híven a két ösvény tarókártyámat használom. Megtaláljátok egyébként a www.reggeli.hu webáruházamba, és még egy nagyon-nagyon fontos technikai előrejelzés. 2024. február 10-én a Holdújév ünnepet tartok a Két Ösvény klubomban, részletek a www.reggeli.hu webáruházban, úgyhogy bátran gyertek, van még néhány szabad helyem. Na nézzük is gyorsan, hogy milyen lap érkezik a kosoknak, mert hát végül is ez itt a kíváncsiságunknak a kiteljesedése, hogy megtudjuk, melyik jegynek milyen lap érkezik. Nos, az uralkodó nővel mindig el szoktam mondani azt, hogy éppen ahol vagy, ott jó helyen vagy, jó úton vagy, az adott körülmények között a lehető legtöbb információ, tudás, képesség és tapasztalat van a birtokodban, ahhoz, hogy a legjobb dolgokat cseleked meg. Bármit megtalálhatsz, bármire rálelhetsz, titkokról leplettől lerángathatsz, megértheted azt, ami eddig nem volt érthető, megtalálhatod a megválaszolatlan kérdésekre azokat a feleleteket, amiket eddig nem találtál meg, és amondó vagyok, hogy egyébként ez nem biztos, hogy nagyon-nagyon szigorúan rólunk szól, és kizárólag rólunk szól, hanem ez lehet egy olyan női segítő a környezetünkben, akár ugye, mint egy személyt jelölő lap, akitől tanulhatunk valamit, akitől kérdezhetünk, aki utat tud mutatni, aki egyszerűen csak megfogja a kezünket, és elvezet a következő útelágazásig, és megmondja nekünk azt, hogy jobbról balra, vagy balról jobbra kell menni ahhoz, hogy elérjünk oda, hova tartunk. Az uralkodónő alapvetően, ha megnézitek, egy nagyon termékeny közegben ül, ugye a szimbólumok, amik rajta vannak a kártyalapon, ugye a nyárias kert, a megérett gyümölcs, a learatott búza, a gazdagságot szimbolizáló páva, mind-mind-mind mutatja azt, hogy minden készen áll ahhoz, és minden képességünk megvan ahhoz, hogy valami jó dolgot érjünk el, adakozhatunk, önkéntes munkát vállalhatunk, és emellett tele leszünk kreativitással, tehát akinek van olyan típusú hobbija, amiben a kreativitás valamilyen szinten nagy szerepet kap, akkor érdemes ezt is megélni, úgyhogy én ehhez nagyon sok sikert kívánok a kosoknak. A második lapunk az a toronylap és a bikákhoz érkezett. Mindig el szoktam mondani, ez alapvetően azért nem egy szörnyűséges lap, nem úgy kell rátekinteni, hogy na, akkor most tényleg a nyakunkba szakad valamilyen trutyi, szerencsétlenség, baj, nyűg vagy probléma, hanem a toronylapjára érdemes úgy rátekinteni, hogy a baj mindig azért jön, hogy jó reggelt kívánjon, és azt mondja, hogy hello, ha azért jöttem bajként, problémaként, nyakadba zúduló téglatömegként, hogy fölébresszelek. Ugye általában azért a toronylap mindig egy váratlan helyzetet jelöl, hirtelen meginog a lábunk alatt a talaj, megkérdőjeleződnek az elveink, a véleményünk, az ideológiánk, vagy egyszerűen olyan dolog, amit nem akartunk eddig tudomásul venni, nem akartunk belenézni a tükörbe, nem akartunk a valóságba beletekinteni, hát most kénytelenek leszünk ezt megtenni, és igen, a valóság néha fáj, ez elvitathatatlan, de az is igaz, hogy azok a szűkre szabott keretek, amikben eddig ti bikák mozogtatok az elmúlt időszakban, azok a szűk keretek is tulajdonképpen leomlanak, összeomolnak, és lehetőséget kaptok arra, hogy egy kicsit kimozduljatok abból a nagyon-nagyon pici térből, ahol mozogtatok, és megnézzétek, hogy mi van a falon túl, az ajtón túl, az ablakon túl. Bármilyen meggyőződés vagy ideológia, ne egy Isten vélemény hújjon porba, az azért van, hogy elgondolkozz azon, hogy merre, hogyan tovább, mit kellene tenned, mit kéne másképp csinálnod. Bármi, amiről eddig vélekedtél valahogyan, bármi, amiről azt gondoltad, hogy védelmet nyújt számodra, igen, az most hirtelenében megszűnhet, nagyon komolyan megkérdőjeleződhet, de az azért történik, hogy utána ugye ebbe a porba hullást követő időszakba megtaláld azokat az új kapaszkodókat, amik valószínűleg sokkal messzebbre vagy sokkal magasabbra tudnak téged vinni. Adott esetben ez lehet ugye egy komolyabb léptékű konfliktus, ami szintén azért van, hogy utána lehet, hogy pont együtt tudsz dolgozni az illetővel, hiszen végre kimondtátok a egymás iránt érzett haragnak a forrását, és kiderül, hogy de hát ez könnyen orvosolható. Tehát a toronyban egyébként adott esetben
benne van a gyógyulás lehetősége, és mindenképp benne rejlik a lélek gyógyulásának lehetősége. De a lélek csak akkor tud gyógyulni, ha ugye előtte egy komolyabb tisztulási folyamaton megy át, azaz leomlik a torony. Na nézzük, hogy milyen lap érkezik az ikrek számára, ez pedig a bolond. Hát szerintem egy ikrek számára a bolond lap kifejezetten nagyon jó kapaszkodót és előrejelzést nyújt. Miért? Mert a bolondlapban benne van az a picit bolondos ikrek, ugye az a kettősség, hogy legyél szabad, legyél bátor, legyél független, legyél kockázatvállaló. Igen, és szerintem egy ikrekben ugye ez alapvetően is megvan ez a néhány tulajdonság, de egy bolondlappal ezek ugye föl tudnak erősödni. Ne abban a térben mozog, amiben eddig mozogtál. Lépj ki ebből a szigorúan vett, szűkre szabott térből, lépd át a határaidat, hallgass a belső hangodra, megérkeznek azok az inspirációk, akár saját lelkedből, vagy szellemedből, de lehet, hogy külső forrásból, amik valamilyen formában segíthetik azt, hogy jól döntsél, okosan döntsél, és más úton indulj el, mint ahogy azt eredetileg tervezted. Biztos, hogy nagyon sok különféle zaj, intuíció, jó tanács fog érkezni a külvilágból a következő napokban. Az a kérdés, hogy ügyesen tudod-e ezeket a forrásokat kezelni, és felfedezed azt, hogy mely forrás valós forrás, mely forrásra viszont nem kell időt meg energiát szánnod. Egy biztos, egy bolondlappal állj készen egy új kezdetre, egy nagy ugrásra, és felejtsd el a struc politikát. Ezen a héten biztos, hogy nem jó politika a struc politika. Na nézzük a negyedik lapunkat, ez pedig a kísértés lapja és a rákokhoz érkezett. A kísértés lapja, ugye, ha jól megnézzük a lapot, akkor látjuk, hogy maga az ördög. Ugye az ördög az lehet belül is, az a fajta kis ördög, ami ugye belül piszkál. És lehet ugye kívülről érkező kísértés, valami dolog vagy személy, aki nagyon elkezd vonzani, és esetleg ugye határokat akarok emiatt átlépni, amik nem biztos, hogy a jó határok, amiket szabad átlépni. Ugye a kísértés mindenképpen valamilyen formában utolér, és nagyon komolyan megkérdőjeleződhet minden rákban az, hogy hú, ez most fény vagy árnyék, ez most jó vagy rossz, ez most világos vagy sötét. Hisz mindannyiunkban benne vannak egyébként ezek a fajta életélmények, hogy fény és árnyék meg jó és rossz, bennetek rákokban is megvan. Az a kérdés, hogy melyiket engeditek szabadon. Vigyázzat, mert hogyha túlontúl teret engedtek ennek a kísértésnek, teret engedtek az ördögnek, és az ördög által életben tartott energiáknak, akkor nagyon-nagyon könnyen kiukadhattok oda, hogy ugye mélybe ránthat gyakorlatilag titeket az a fajta élmény, hogy nem jó, nem alakul, zsákutcába futottam, pedig mindent megtettem érte, vagy pedig egyszerűen olyan típusú élményetek is lehet, hogy például párkapcsolatban éltek, de elkezdtek vonzódni egy másik férfi vagy nő iránt. És ez ugye ez azért életveszély egy stabil kapcsolatban, mert hát ugye ez a fajta megingás, ez akár a kapcsolat végét is okozhatja. Mit tehettek ez ellen? Mivel ott van a sötétség és a fény egyaránt az elmétekben, a szívetekben és a lelketekben, nagyon-nagyon tartsátok kézben a kontrollt, legyetek nagyon tudatosak. Én nem azt mondom, hogy ne kezdjetek el adott esetben vonzódni valamilyen új dolog, új élmény vagy új ember irányába, de nem azon az áron, hogy közben valamilyen nagyon stabil, biztosan jól működő folyamatot felrúgtok egyik pillanatra a másikra, anélkül, hogy látnátok, hogy ugye ez a vonzás, ez valójában egy fényben úszó vonzás, tehát egy kiút a problémából, vagy egy sötétségbe behúzó, mélybe rántó folyamat. Vigyázzat, mert ugye a kísértés nagyon-nagyon kétszínű ellenfél, és nagyon-nagyon nehézkes lehet, ugye, ha belesétáltok ebbe a zsákutcába, onnan kijönni. Úgyhogy nagyon-nagyon óvatosan a döntésekkel, főleg az olyan típusú döntésekkel, amik tényleg kardinálisak, sok pénzről szólnak, vagy tényleg egy párkapcsolat felrúgásáról szólnak, egyáltalán nem biztos, hogy ez rossz. Tehát lehet, hogy pont, hogy döntenetek kell, és az a jó döntés, ha pénzt költötök, felrúgtok egy emberi kapcsolatot, fölmondtok a munkahelyen, de ésszel, tehát kontrollálva, és tudatosan, mert akkor nem fogtok tudni hibázni. Az ötödik lapunk
az oroszlánokhoz érkezett, méghozzá a feltámadás lapja. Biztos, hogy van olyan dolog az életedben, amit már nagyon régen sútba dobtál, amit elvetettél, hogy hagyjuk a csodába, ez már úgysem fog működni. A kérdés az az, hogy bemersz-e menni abba a kamrába, abba a pincébe, vagy fölmersz-e mászni a padlásra, és le tudod-e hozni, vagy ki tudod-e hozni, vagy fel tudod-e hozni azt a bizonyos dolgot, amit már egyszer kihajítottál az életedbe, hogy na, ez már úgysem működik, meg ez már úgysem megvalósítható, mert ugye a feltámadás ugye pont egy ilyen típusú energia, ahol régi dolgok, ötletek, vágyak, remények egyszer csak életre kelhetnek, egyszer csak lehet egy önjáró folyamatuk, igen ám, de hát ugye persze kell a tőled, oroszlántól érkező támogatás is. Nyilván az a nagy kérdés, hogy kiváltságos akarsz lenni, és azt mondod, hogy oké, most kockáztatsz, és bármi áron belevágsz ebbe a dologba, és most már megvalósítod, legyen, ami legyen, és sikert érsz el, vagy pedig azt mondod, hogy nem mered magadat elég bátornak elképzelni, nem mered magadat mondjuk úgy kiváltságosnak tekinteni, hogy igenis itt a lehetőség, és megteheted azt, amit meg akarsz tenni, és azt mondod, hogy inkább megelégszel a biztos kevéssel, mint hogy bármilyen kockázatot vállalja azért, hogy egy óriási nyereséget könyvelhess el. Tehát tényleg csak ez a döntés tárgya, hogy maradsz ott, ahol vagy, vagy teret engedsz a feltámadás energiájának, ami biztos, hogy sikert hoz. Tehát a feltámadás lap nem tud nem sikert hozni. Csak kell hozzá a bátorságot. De szerintem egy oroszlánban van bátorság, úgyhogy azok a feltámadás által jelentős változást ígérő energiák kiaknázásra várnak. Tedd meg azt, hogy merész leszel, és elindulsz új úton, új irányba, új dolgokat felfedezve, és eljutsz egy merőben új helyre, ahol nagyon más típusú sikerek és elismerések várnak rád, mint amik eddig benne voltak az életedben. Sorskerék. Érkezett a szüzekhez. A sorskerék ugye nem fogja hagyni, hogy egy helyben ücsörögjél. A sorskerék nem fogja hagyni, hogy megelégedj az átlagossal, a középszerűséggel, hogy azt mondd, hogy jó, az a kevés, ami nekem van, a többi az engem nem is érdekel, nem foglalkoztat, nem akarok érte tenni. De az a helyzet, hogy a sorskeréklappal most tudsz azért tenni, hogy javuljon az anyagi helyzeted, módosuljon a szerelmi státuszod, jobb munkád legyen, jobb karrierkilátásod legyen, alapíts egy vállalkozást, vagy egy meglévő vállalkozást valamilyen formában, ugye egy kicsit más irányba terelj, és sikeresebbé tegyél. Mit látunk a sorskeréklapon? Azt látjuk a sorskeréklapon, hogy a kerék forog, mozog, nyilván mozoghat lefelé és felfelé is, de te határozhatod meg azt, hogy milyen irányba és milyen sebességgel mozogjon. Mert hogy tulajdonképpen csak el kell jutnod az elfogadás célszalagjáig, mert az életed irányítása a te kezedben van. Rajtad múlik, hogy mennyire leszel merész, bátor, eltökélt, vagy fogod magad, ezeket sútba dobod, és azt mondod, hogy hát nekem az a szemlélet is megfelel, hogy más irányítja a sorsomat, és majd én ahhoz alkalmazkodom, és majd lesz valahogyan. Hát nyeltem is közben egyet, mert ugye kimondani is nagyon nehéz volt ez. Mit üzenek? Azt üzenem ezzel az egész folyamattal, hogy a sorskeréklapjában ott van a választás lehetősége. Kicsit hasonlóan egyébként, mint a válaszút lehetőségében. A sorskeréklap ott van minden nap az életedben. Ezzel kelsz reggel, minden nap úgy indulsz el, hogy válaszotok sokassága előtt kell eldöntened, hogy jobbra megyek, balra megyek, milyen sebességgel haladok. Én azt üzenem, hogy szűzként ezekben a napokban mindenképpen sorsfordulód lesz, de csak akkor lehetsz ebben nagyon sikeres, és érhetsz el nagyon látványos eredményeket, ha bátor vagy. Én kívánom, hogy tudj, kedves szűz, bátor lenni. Nézzük a mérlegek lapját, ugye most már elindul a második fele a zodiákus körnek, és a főpapnő lapot kaptuk. Én azt gondolom, hogy egyetlen egy nagyon komoly feladatod van, sok feladatod van, de egy nagyon komoly feladatod lesz ezekben a napokban. Méghozzá azt, hogy próbálj meg nagyon bölcs lenni, a tapasztalataidat maximálisan felhasználni, gyógyíts másokat, segíts mások elakadásaiban,
segíts a bizonytalanoknak abban, hogy melyik úton haladjanak tovább. Te egészen bizonyosan tele vagy olyan életérzésekkel, amik a függetlenséghez, a szabadsághoz kapcsolódnak. Neked egyébként nem kell most iránymutatást kérned senkitől. Persze, ha nagyon muszáj, akkor megteheted, de alapvetően most szerintem legyél ösztönös, és saját magadnak is a saját iránymutatásaidat vedd figyelembe, és mindenképpen fejleszd az intuitivitásodat, vedd figyelembe, hogy mit súg a belső hangod, legyél bátran nagyon-nagyon-nagyon ösztönös, és nehogy elhesegesd azokat a hangokat, amik belülről azt súgják, hogy jobbra, balra, csinálj valami újat, ismerkedj meg ezzel, azzal, amazzal, és próbálkozz ilyen-olyan vadonatúj úton, mert ha ezeket péklapáttal agyoncsapod, mint érzések, mint ötletek, mint motivációs morzsák, akkor ugye nem történik semmi. Akkor igazából ott kezded el a hetet, és ott fejezed be, ahol ez az egész elindult, és nem történik semmi. Úgyhogy bátran kérd az égieket arra, hogy mutassanak utat, és most nagyon sok olyan élethelyzeted lesz, ahol materiálisan nem lesz körülírható az, hogy miért azzal az úton indultál el, amin elindultál, és olyan igazságokhoz fogsz tudni ugye a főpapnő lapjának energiáival eljutni, amiket eddig hiába kerestél, nem találtad a megoldó kulcsokat, és ráfogsz egy csomó olyan dologra döbben, hogy úristen, ez a valóság, ez az igazság, ez a reális világ, a racionális gondolatok. És ez nagyon jót fog tenni egyébként az önértékelésednek. Úgyhogy bátran tedd föl legvégső soron magadnak azt a kérdést, hogy mely életterületeken milyen kérdések nincsenek megválaszolva, és ami belülről fakad, és kiabál, és ordít, hogy itt a válasz, azt fogadd el, nincsen szükséged külső segítségre. Na nézzük a csillaglapot. A skorpiókhoz érkezett, szerintem egyébként ugye ne felejtsük azt el, és nagyon izgalmas kapcsolódás, hogy a csillaglapon is ugye sok-sok vizes közeg van, ugye láthatjuk is, ahogy a csillagot szimbolizáló lányzó önti, ugye mértékletesen próbálja kiegyensúlyozni tulajdonképpen a mérleg nyelvét, és egyensúlyba hozni a jobb és a bal oldalt. Én ugye itt ez a sok-sok vízelem, és ugye a skorpióhoz is sok-sok-sok vízelem kapcsolódik, de alapvetően azt mondom, hogy ugye ebből fakadóan nagyon jól tud rezonálni a skorpió és a csillaglapja, úgyhogy amondó vagyok, hogy bármilyen új feladatot, terved, vágyad van, kezd el ezeknek az alapköveit lerakni. Szépen határozd meg a pontos feladatokat, írjál bakancslistát, vagy feladatlistát, legyen egy tematikád, mi alapján fogsz dönteni, milyen úton fogsz elindulni, mikor fogsz elindulni, milyen lépéseket kell megtenni, ki segíthet, hol segíthet, mire van szükséged, akár tárgyi, akár szellemi szinten. És ezekben a napokban ne kapkodj, mert ezek a napok nem arról szólnak, hogy te bármit megvalósíts, és lehozd a csillagokat az égről, hanem ez a nap arról szól, hogy megtervezd azokat a lépéseket, és előkészíts mindent ahhoz, hogy egyszer csak azon a lajtorján fölszaladjál az égig, és lehozd a csillagokat, de nem ezen a héten. Hanem lehet, hogy a következő héten, vagy egy hónap múlva, de nagyon alapos megfontolást igényel az a terv, ami most topzódik a fejedben. Úgyhogy hidd el nekem, hogy nagyon áldásos, felemelő és hatásos döntés az, ha kapkodásmentesen végzed a dolgodat, és úgy lépsz rá erre az ismeretlen ösvényre, hogy nem rohansz előre, hanem szó szerint lassú víz partot most alapon, egyet lépsz előre, kettőt, egyet lépsz előre, kettőt, és esetleg egyet visszalépsz, ha éppen arra érzel motivációt, hogy oké, most akkor egy picit visszább jövök, mert hogy szeretnéd tökéletessé tenni azt az adott dolgot, azt az adott feladat, amin éppen dolgozol, úgyhogy mindenképpen azt üzenem, hogy a csillaglap segít ebben neked, nagyon jól ki fogsz tudni teljesedni valamilyen terved alapjainak a letételében. Az uralkodó. Az uralkodót a nyilasok kapták, és hát szerintem egyébként szintén egy jó párosításnak tűnik számomra, hiszen ugye, ha megnézzük, az uralkodó a koséhez kötődik, ugye az is egy tüzes jegy, a nyilas is egy tüzes jegy, tehát azért itt nagyon szépen megvannak ezek a kombinációk,
Tekints magadra úgy, mint egy uralkodóra. Egy uralkodóra, aki kézben tartja az irányítást, tud uralkodni a saját érzelmei felett, a döntései felett, adott esetben a jó értelemben uralkodni a családja felett, tehát nem leuralni a családot, hanem karbantartani a családot, irányítani a családot, a munkahelyét, a vállalkozását, az aktuális feladatait, tehát nyilván itt az uralkodót kérlek, értsd jól, nem leuralásról, hanem szép uralkodásról, az irányítás képességéről beszélek. Az uralkodó tele van elhivatottsággal és határozottsággal. Úgyhogy mindenképpen legyél bátor, és csinálj valami olyan dolgot, amit eddig nem mertél megtenni, vagy ha már megmertél tenni valamilyen nagyobb dolgot, de elakadtál, akkor tudd, hogy ezen a héten minden adott a sikeredhez. Az uralkodó természetesen, mint személykerülő lap, jelezhet egy külső személyt, tehát nem minket magunkat, mint a sorsunk irányítóját, hanem adott esetben egy nagy valószínűséggel egy olyan férfi személyt, aki segít, mentorál, irányt mutat, jogi vagy pénzügyi jellegű tanácsot ad, vagy egyszerűen csak lelki segítőként van jelen a mindennapokban, támogatni fog minket, irányt tud mutatni, megmutatja, hogy hol van az alagút végén a fény, és ha nagyon ügyesek vagyunk, akkor akár vele összefogva is el tudunk jutni az aktuális célunkig. Egy biztos, az uralkodó mindenképpen azt jelzi, hogy a külső segítő sem akarja majd átvenni a fejed fölött az irányítást, tehát a te életedre rányomva a bélyegét, hogy na majd ő elirányít téged, hanem itt az uralkodó, ha nem te magad vagy, hanem egy külső személy, akkor is azt mondom, hogy ő arra fog téged rávenni, és azt fogja veled megértetni, hogy te lehetsz önmagad legeslegjelentősebb támasza. Úgyhogy az aktuális döntéseid során mindig maradj nagyon racionális, nem kockáztathatsz, és nem engedheted meg magadnak azt, hogy érzelmi tévutakra kerülj, mert akkor viszont nagyon-nagyon lehetősége annak, hogy elcsúszol valamilyen banánhéjon. Tehát minden válaszút előtt nagyon alapos és nagyon racionális döntést hozzál, és akkor egyszerűen nem tudsz hibás lépést tenni a céljaid irányába. No, a következő lapunk a főpap. Ugye a főpap is egyébként nagyon sok szempontból egy személyt jelölő lap. Lehet ugye mi magunkat ábrázoló folyamat, de lehet szintén egy az uralkodóhoz hasonlóan egy külső személy. Ugye alapvetően a főpap lapja azt mutatja meg, hogy képesek vagyunk egy lassú, de nagyon jól megtervezett folyamatban aktívan részt venni, kivenni belőle a részünket, gyakorlatilag akár az oroszlán részt is elvihetjük magunkkal, és megvalósíthatjuk, tehát nem feltétlenül van szükségünk külső segítségre. Olyanok leszünk, akik képesek formálódni, és azon nyomban formálódni a változó körülményekhez, ahogy azok a bizonyos körülmények módosulnak éppen. Legyenek akár olyan banális körülmények, amiket egyébként nem tudunk változtatni, mint az időjárás, vagy a politika, vagy a világgazdaság, de ugye azok a szűkre szabott körülmények, amiket igenis mi irányítunk, hogy mikor kelünk föl, hol dolgozunk, mit tanulunk, tanulunk-e egyáltalán, hajlandóak vagyunk-e kilépni a komfortzónából, van-e bátorságunk, azt a főpaplap mind-mind-mind megmutatja. Nagyon fontos, hogy a főpaplappal keresd önmagadat, derítsd fel azt, hogy ki vagy te, és mi a következő olyan típusú célod, amit szeretnél elérni, ha ez megvan, akkor ennek a célnak a mentén azonnal kezdj el stratégiát felállítani és elindulni. Mert hogy a jövőt feltérképezése az egyik legnagyobb feladat ebben a pár napban, ami most előtted áll. És ami még nagyon fontos, hogy a főpaplappal mindig megkapod az aktuális kérdéseidre a válaszokat. Tehát ha jó helyre célzod a kérdéseidet, akkor a lehető legjobb válaszokat kapod vissza. És ez ugye azért előremutató azzal kapcsolatban, hogy nem létezik, hogy az aktuális célokat ne tud megvalósítani, és ne tud jól megvalósítani. Na nézzük, hogy a vízöntőkhöz érkező naplapja mit hoz a vízöntőknek. Én a mondó vagyok, hogy szerintem örüljünk annak, hogy itt van a nap a fejünk fölött, és ugye klasszikusan milyen nagyon szép az, én ilyenkor azért nagyon bírom imádni a tarót, meg azokat a láthatatlan segítőimet, akik idehozzák nekem a naplapot, egy vízöntő időszakban, ugye asztrálisan, asztrológiai szempontból ugye a nap a vízöntőben jár, itt van a fejünk fölött, és megérkezik a taróban is a naplapja, tényleg fantasztikus. Szóval,
süt a nap a fejünk fölött, kedves vízöntő barátaim, és legyünk életörömmel teliek, vitalitással teliek, legyünk nagyon elhivatottak, nagyon-nagyon eltökéltek, bátrak és merészek, mert a naplapja nagyon komoly bizakodásra ad okot, csak azt nem tudjuk megvalósítani és megcsinálni, amit el sem kezdünk, amiben bele sem fogunk. Úgyhogy arra, amire mindenképpen képesek leszünk ezekben a napokban az, hogy látni fogjuk a helyzetünket nagyon tisztán, hol vagyunk, mi az, amiben jók vagyunk, miben vagyunk elakadva, mink kell módosítani. És nyilván ez igaz emberi kapcsolatokra, vagy a munkára, vagy az anyagi helyzetünkre, és bármi, amivel kapcsolatban belénk nyilal a kellemetlenség, vagy a fájdalom érzete, ott gyakorlatilag a mondó vagyok, hogy ott kell a sebeket gyógyítani. Mert hogy a nap megszünteti a sötétséget, a nap elűzi a kísérteties félelmeket, a nap segít abban, hogy újraéledjünk, hogy feltámadjunk a hamvainkból. Hát azért ez szerintem elég jól hangzik. Ugye a naplapja arra sarkal, arra ösztönöz minket, hogy azokat a már ismert, nyíltan ismert és adott esetben eltitkolt képességeinket, amiket nem használtunk, vagy ritkán merünk használni, vagy inkább olyan helyen használjuk, ahol nyilván hasznos, de nem adhatunk belőle másoknak, és másoknak nem feltétlenül származik belőle profitja, azt most olyan helyen is mutatjuk meg, ahol tudunk másoknak adni, ahol tudunk a rejtett képességünkkel másoknak segíteni. Ugye a naplapjával már gyakorlatilag nem arról van szó, hogy na most végre megtaláljuk az alagút végén a fényt, hanem arról van szó, hogy már rég megtaláltuk az alagút végén a fényt, most lépünk ki az alagútból, ahol hétágra süt a nap, és gyakorlatilag azt kell, hogy mondjam, hogy a szerencse, az öröm, a felemelkedettség mind-mind kísérni fog minket ezen a héten, akárhonnan indulunk el, és akármi legyen a célunk. Nagyon jó hetünk lesz, kedves vízöntők! Na nézzük az zodiákus utolsó jegyének, a halaknak a lapját, ez pedig a mágus lapja. A mágus energiái ugye abban fantasztikusak, hogyha ránéztek erre a lapra, akkor ugye mit láttok? Kb. Ez a talán ül, nyugiban van, békében van, látszólag semmit nem csinál a mágus. De hát nem igaz, hiszen hátul a víz fodrozódik, sodródik, a tűz ég, és ugye ő az, aki egyensúlyban tartja ezt a két elemet. Ugye hát ez is már egy óriási erőre és képességre ad okot és ad lehetőséget. Ott van gyakorlatilag minden olyan szimbolika, ami a tudáshoz, a képességhez, a varázsláshoz, pozitív értelembe véve a mágiához kapcsolódik. Szigorúan szeretném gyorsan kiegészíteni saját magamat. Nem fekete mágiáról beszélek, és nem olyan csúnya mágiákról beszélek, amik másoknak ártanak, hanem ez az a fajta mágia, mágikusság, amikor például a teremtő gondolatokkal bevonzom a jót magamnak. És akkor ezt nem is ragozom tovább. Aki érti, az érti, és pontosan tudja, hogy mire gondolok. A mágus hatására egy halak eltökélt tud lenni, kitartóvá tud válni, és végre azt tudja mondani, hogy oké, értem az adott feladatot, értem, hogy hogy jutok el a célig, és most el fogok jutni a célig, és ha kell, akkor fejen állva, négy kézláb mászva, vagy farönkökön az egyik folyópartról a másikra át úszva, de meg fogom oldani azt, hogy eljussak a célig, és a vágyott célszalagot átszakítsam. Úgyhogy ilyen szempontból azt mondom, hogy fantasztikus választási lehetőséget kínál számotokra a mágus. Az a halak, aki most kellő bátorsággal rendelkezik, annak semmi más nem kell csinálnia, mint fölállnia a kényelmes fotelból, és azt mondani, hogy oké, nekem megvan a tervem, megvan a cél, hogy hova akarok eljutni, tulajdonképpen mindent tudok, basszus, itt az a mágus, na akkor én most elindulok és megcsinálom. Na erről van szó, használd az eszedet, használd a megszerzett tapasztalataidat, tele vagy készségekkel és képességekkel. Nem az a lényeg, hogy hány diplomád van, nem az a lényeg, hogy hány nyelven beszélsz. Az a feladat és cél, amit te kitűztél magad elé, ahhoz biztos, hogy minden képességgel rendelkezel, amire szükséged van. Úgyhogy az, amit az elmúlt években tudásként, tapasztalatként fölhalmoztál magadban, azt ne gátold, hogy használd, hanem engedd végre szabadon. És akkor meg tudod mutatni a világnak, hogy úristen, milyen fantasztikus képességek vannak benned, és igenis bármit megtehetsz. Én kívánom neked, hogy a lehető legtöbbet tud kihozni önmagadból,
a lehetőségeidből, a körülményeidből, és legyen egy fantasztikus heted. Lépj, cselekedj, a tettek embere leszel. Hát legyen így. Mindenkinek a lehető legjobbat kívánom erre a hétre, és tényleg ez egy jó hétnek néz ki.